vagyunk a Malom Fesztiválon, és Kanizsa csillagaival fogunk ma beszélgetni. Kik vagytok, és mit kell tudnunk rólatok? Kanizsa Csillagai Együttes, ugye, igazából egy család. Mi vagyunk a szülők, és a lányom, a fiam most nem jött, azt mondta, ő nem akar riportot, nem akar szerepelni, elég lesz a színpadon. Valójában hát mi alapító tagok vagyunk, és már 93-ban az azt jelenti, hogy 33. éve, 32. igen, februárban már 33. lesz, úgyhogy, és ők megcsatlakoztak hozzánk, ahogy felnőttek, úgyhogy ez így alakult. Milyen zenét játszotok? Hát többnyire olyan cigányzenét, ami Magyarországon és a határokon túl így megtalálható, ami azt jelenti, hogy mindenféle stílus így egy kicsit belekavar, ami azt mondjuk azt, hogy Balkán, felvidéki, ugye a szlovák cseh területről, akkor az erdélyi cigány népzene, tehát tényleg, ami Magyarországon cigány népzene megtalálható, azt játszunk a folk zenét. Mi a különlegességetek? Hát sok ének van. Kevés az, hogy nagyon sok a vokál, sok a terc, a szólam, meg azt talán, hogy ugye vannak beászcigányok Magyarországon, akik ilyen román, óromán, archaikus román nyelvet beszélnek, és azt a fajta népzenét nem nagyon játsza más együttes, ami ennek a népcsoportnak a kultúrája, úgyhogy talán abban. Mik azok a különleges dallam, ritmus elemek? Hát ha már beszéltünk róla az erdélyi, akkor a beás nyelvű, akkor csináljunk mondjuk valamit. Jó, a Járből már itt. Milyen hang jó, nem tudom. Járből már, járből, más duše a casa, danu potke am jurat. Járből már, járből, más duše a casa, danu potke am jurat. Mariarbă, vedi iarbă, numai pot duce acasă. Iarbă, mari iarbă, m-aș duce acasă, dar nu pot că am jurat. Hop, hey, hop, hop, hop. Milyen hangszereket használtok? Most az az igazság, egy pár éve már így járunk, hogy négyen. Valamikor nagyobb volt a zenekar, de valahogy ez sokkal mobilabb és sokkal jobban tudunk. Meg így összeszoktunk és könnyebb próbálni, ugye család úgyis jár egymáshoz. Most igazából akusztikus hangszerek közül a gitárok, a buzuki, ami megszólal, és kanna, ugye ritmus hangszer, kahon, kanál, csörgő, és tényleg a sok ének mellett. Régebben, amikor alakultunk, még akkor voltunk 6-7-en néha, tehát vonós hangszerek is, bőgő, hegedű is, tambura is többször volt. Most így járjuk az országot, világot. Mi volt a legizgalmasabb terület, ahol eddig játszottatok? Azért az volt sok. Nagyon sok. Hát az elején ugye a Sziget Fesztiválok még talán akkor indultunk be, és akkor már voltak az első Pepsi Fesztiválnak hívták akkor még. Tehát azok nagyon nagy bulik voltak. Aztán közben tényleg mindenhol voltak érdekes események. Hát nagyon-nagyon sok koncert van már mögöttünk, úgyhogy talán Tajván, igen, az nem az egész csapat, mert ugye akkor pont kicsik voltak a gyerekek és nem hagyta, de Tajván az nagyon érdekes volt, ott 40 napot töltöttünk, úgyhogy azért az elég meghatározó volt, és tehát nem csak tajvániakkal találkoztunk, hanem ez egy nagy fesztivál volt, és egyszerre 60 nemzetség volt, tehát Kameruntól Mexikóig mindenféle népzenei stílusokot találkoztak azon a fesztiválon, és 40 napon keresztül, tehát az egy nagy élmény volt. Milyen szerepet játszik a tánc egy koncerten? Én táncosként kezdtem ezt az egészet, magyar néptáncot táncoltam, majd cigánytáncot elég sokáig, és most is tanítom egy művészeti iskolában a cigánytáncot és a népzenét. Nálatok? Hát én apukámtól tanultam mindent, hiszen ő tanított táncolni, és
nagyon-nagyon szeretem a táncot, de én még mindig inkább énekesnek mondom magam, mint táncosnak, de nyilván ez a kettő egyébként együtt jár. Mit jelent számotokra a hagyományőrzés a mai világban? Az annyit változott, tehát amióta van az együttes, 30 év alatt rengeteget változott. Amikor elkezdtük még 90-es évek elején, akkor tehát az volt, olyan virágkora volt, hogy akkor kezdett ez egy nagy lendületet venni, és kezdtük felgyűjteni ezeket a dolgokat, bemutatni mindenhol a világban, az országban, Magyarországon a cigány hagyományokat, mert előtte nem volt nagyon lehetőség rá ott színpadon. Aztán utána volt ennek egy jó 10 éve, amikor még nagyon felkapott volt, később pedig ez működött is jó sokáig, de azt veszem észre, hogy most már lassan 10 éve már egy olyan helyzet van, ugyanúgy, mint a magyar, mint más népzenékben hogy most már csak a színpadon és a fesztiválokon és a nem tudom hol jelennek meg, tehát otthon nem, már kicsit átalakult, lehet, hogy azokban a családokban, ahol ezzel foglalkoznak, ott működik ez, de ez a hagyományozás most már inkább ilyen fix helyeken, ahol megszervezik, van jelen. Foglalkoztok egyébként szervezéssel és hagyományápolással? Nem nagyon van erre idő, tehát elég az, hogy az együttes a saját dolgait leszervezi, illetve ha van önálló estünk vagy koncertünk, akkor azon dolgozunk. Mire számíthat ma este a Malom Fesztivál közössége? Mivel készültetek? Hát egy jó bőórás műsorunk lesz, és úgy válogattuk össze, hogy van benne minden, tehát ballada, akkor nagyon virtuóz zene, tehát lehet táncolni végig az egészre. Mindenfélét megpróbálunk bemutatni abból, amit mi játszunk, úgyhogy én azt gondolom, hogy jó hangulat lesz, és remélem, hogy ezt élvezni is fogják. Ez is kultúra!